Tehát ha ez a küzdelem elhúzódik még másfél-két hónapig, akkor előfordult az a helyzet, hogy az Egyesült Államok egyszer csak nem tud fegyvereket adni a szövetségeseinek, és az öbölbeli államok már most tiltakoznak, hogy Izrael sokkal jobban védi az USA, mint őket. Hova siet Trump? Tehát, hogy ezek az országok, Kuba már 59 óta, Irán 79 óta állnak, vagy dacolnak, hogy Venezuela 2012 óta dacolnak az amerikai befolyással, hogy mi ez az őrületes tempó, hogy mit tud Trump, amit mi nem tudunk. Ez a háború, ez gyakorlatilag szinte mindent elvett Ukrajnától, amit eddig élvezett. Elvitte a nyugati támogatást, elvitte a figyelmet, elvitte a katonai utánpótlást, és bizonyos szempontból elvitte a rokonszenvet is, hiszen sokkal inkább most már az emberek elkezdtek magukért aggódni, mert hogyha ez a régió lángba borul, még jobban, mint most, az ennek egy olyan súlyos globális gazdasági válság lehet a hatása, amelyet a 29-33-ashoz hasonlítanak már most sokan. Jó napot kívánok, köszöntöm kedves nézőinket az Enigmában. A Közel-Keleten újabb háború formálja a geopolitikai erőviszonyokat. Az Egyesült Államok és Irán konfliktusa azonban nem csak a régiónak szól. Hatással lehet az olajpiacra, az orosz-ukrán háborúra és a globális hatalmi erőegyensúlyra is. Mai vendégem a stúdióban Somkoti Bálint biztonságpolitikai szakértő és youtuber, akit elsőként azt kérdezem, hogy ez a konfliktus mennyire tekinthető egy nagyhatalmi rivalizálás új fejezetének. Szervusz Bálint, köszönöm, hogy el tudtál jönni. Szervusz, köszönöm szépen a meghívást, üdvözlöm a nézőket. Alapvetően ez a konfliktus már nagyon régóta fennáll, és nem meglepő módon az ellenérdekelt oldalon az Iránt támogató orosz Telegram csatornák egyikén megjelent egy 1984-es izraeli újságcikk, amelyben arról ír a szerző, hogy Irán hamarosan atomfegyverre tehet szert. Tehát ez egy nagyon régóta húzódó valami, 32 darab említést szedett össze amerikai, izraeli vezetőktől, ugyanez a cikk, amelyben arról beszélnek gyakorlatilag a 90-es évektől folyamatosan, hogy egy iráni atomfegyver program mennyire felboríthatja a régiónak az egyensúlyát. Ugye az érdekesség az a történetnek, hogy a hírek ellenére ez nem valósult meg. Nyilván ebben volt nyomásgyakorlás, ebben voltak szankciók, voltak benne egyéb lépések is, de hogyha az irániak nagyon akartak volna atomfegyverre szert tenni, mondjuk lásd még Észak-Korea, akkor valószínűleg sikerült volna ennyi idő alatt. Tehát ez egy nagyon összetett kérdés, és inkább úgy mondanám, ez egy regionális harc, amiben az egyik oldalt, jelenleg Izraelt támogatja az Egyesült Államok, a világ legerősebb katonai hatalma, és ez vezetett el ahhoz a helyzethez, amiről most ma beszélünk. Szerinted ez a konfliktus mennyire illeszkedik az Egyesült Államok hosszabb távú közel-keleti stratégiájába? Tehát stabilizáció az amerikaiak célja, vagy erőegyensúlyt létrehozni, vagy visszaállítani egy újfajta erőegyensúlyt, vagy pedig inkább Irán geopolitikai visszaszorítása, vagy akár teljes semlegesítése? Erre azért nehéz válaszolni, mert nemrégiben jött több egymást erősítő cikk, amely arról szólt, hogy ugye az amerikai vezetés nem tette egyértelmű, hogy mi a célja ennek a háborúnak. Tehát független attól, hogy az ember támogatja vagy ellenzi Trump elnöki működését, azért ez egy nagyon súlyos kérdés, hogy ő maga is, Marco Rubio, külügyminiszter és Pete Hegseth, hadügyminiszter is egymásnak ellentmondó célokat fogalmazott meg. Tehát erre a kérdés akkor lehetne egyértelműen válaszolni, ha pontosan tudnánk, hogy mi a cél, mire irányulnak az erőfeszítések. Na most nagyon úgy tűnik, hogy miután a rövid távú politikai cél, az iráni rendszer megdöntése nem valósult meg légicsapások által, innentől kezdve az iráni katonai potenciál megszüntetése lehet a következő, de ez meg sokkal nehezebb, sokkal bonyolultabb, mint a sokan gondolják. Tehát az iráni hadiflottának egy jelentős része már elsüllyedt, de a fő fenyegetést amúgy sem az egyébként elég régi, nagyméretű hajók jelentették, hanem a forradalmi gárdának, az a Moszkító flottának nevezett több százra vagy akár 1000 fölötti számra is tehető gyorsnaszád készlete, amelyet lezárhatja akár a Hormuzi-szorost, akár az egész öbölben tud támadásokat végrehajtani. Hát, hogy az amerikai közvélemény is mennyire megosztott, azt mutatja, hogy egy volt nyugalmazott amerikai tábornok, magasrangú tábornok írt egy cikket, miszerint ez egy cél nélküli háború, nem jelölték ki a pontos célokat, és ez óriási felelősség az elnökön és a hadvezetésen. Ugyanakkor néhány napra Donald Trump pedig azt mondta, hogy ez egy rövid konfliktus lesz, amit hamarosan le fogunk zárni, hiszen már úgyis a vége felé közeledik, hiszen földön, vízen, levegőben megsemmisítettük az iráni képességeket. Na most akkor ez a két szélsőség, vagy ez a két végpont,
ebben a széles skálában te hol helyeznéd el ezt az amerikai gondolkodást? Kezdjük azzal, hogy Marco Rubio a támadások első napján egyértelművé tette, hogy az USA nem támadott volna magától, viszont az izraeli akcióról tudomásuk volt, és ezért miután várható volt, hogy Irán nem csak Izrael, hanem az Egyesült Államokon is revansot fog venni, hiszen a tavaly nyári 12 napos háborúban is beavatkoztak az amerikaiak, amikor az iráni nukleáris létesítményeket támadták, ezért álltak be a támadásban. Na most ez egy nagyon nyakatekert, rókafogta csuka történet, tehát innentől kezdve elmondhatjuk, hogy igazából az igazi érdek az izraeli volt, aki lényegében el akarja kerülni azt, hogy Irán korlátozhassa a mozgásszabadságát. Ami egyik oldalról teljesen érthető, de a másik oldalról megnézzük azt, hogy milyen kárral jár már most ez a történet, azért a következményeket nem ártott volna mérlegelni. Tehát én számtalan alkalommal fölteszem a kérdést, hogy valaki elindult egy katonai akciót, és itt ez ugyanúgy igaz az iráni támadásra, mint például az iraki beavatkozása 2003-ban, vagy az akár az Afganisztán elleni háborúra, hogy a végcél, az úgynevezett exit strategy, azt előre le kell fektetni, és többfajta variációt is föl kell állítani. Hogy azt, hogy a tálib hatalmát megdöntötték, onnantól kezdve automatikusan Afganisztánban nem lett rend. Irakban ugyanúgy Saddam Hussein elfogása és megölése után sem lett automatikusan Irakból egy demokrácia. Tehát, hogy ezeket a helyi sajátosságot, mint az Egyesült Államok vezetése nem akarná, vagy nem tudná figyelembe venni. Véleményed szerint ez a támadás kinek a részéről és milyen szinten volt megalapozott tudatos döntés az amerikai vezetés részéről, illetve mennyire volt kényszerhelyzet, idézőjelben mondom ki ezt a szót, Izrael vagy akár Szaúd-Arábia részéről. Ugye a hétköznapi nyelven azt szoktuk mondani, hogy mennyire rángatták bele az amerikaiakat ebbe a háborúba. Nem csak az izraeli, hanem a szaudi szerepről is beszélnünk kell. Ezzel kapcsolatban nagyon sok egymásnak ellentmondó, meg nem erősített hír van, ugye? A sajtóban megjelent híreket sem tekinthetjük autentikusnak. Ugye jutottunk odáig, hogy egy olyan világban élünk, amit igazság utáninak vagy post-truthnak szoktak mondani, mindenki azt hiszi el, ami a számára a legkedvezőbb a lehetséges forgatókönyvek közül. Egyes hírek szerint az Egyesült Államok és Izrael januárban tervezett támadást, amikor a legnagyobbak voltak a tüntetések Iránban, és akkor is, hogyha az ő szempontjaikat nézzük, akkor is kellett volna támadniuk. Viszont valamiért nem került rá sor, és vannak arról szóló hírek, például Magyarországon is beszéltem több olyan szakértővel, aki azt mondta, hogy akkor Szaúd-Arábia és Katar nagyon komoly befektetések ígéretével, nagyon komoly ösztönzőknek a belengetésével meggyőzte a két államot, hogy ne támadjanak. Ehhez képest kb. Másfél hónappal később megindult a támadás, tehát valami valahol félrement. Na most onnantól kezdve, hogy egy kb. 20-30 ezer, a hírek szerint 20-30 ezer halálos áldozattal járó felkelés hullámot levertek, utána arra számítani, hogy ez majd megváltozik, az egy nagyon komoly, hát hogy fogalmazzak csak, baklövés. Ebben a környezetben úgy gondolom, hogy valakit kényszeríteni azért nem olyan egyszerű. Tehát, és pláne, hogyha igazak a hírek arról, hogy a Szaúd-Arábia és Katar volt az, aki kvázi lebeszélte az USA-t arról, hogy támadjon, akkor egyértelműen látszik, hogy itt a felelősség egyértelműen Izrael irányába mutat. Ugye tegyük hozzá, hogy Irán azt a 12 napos háborúban is megmutatta, hogy képes csapást mérni a zsidó állam területére, tehát az elrettentés az nem csak atomfegyverekkel működik, hanem működik atomfegyverek nélkül is. Tehát, hogy ez egy nagyon érdekes helyzet állt elő, amiben nem lehet megkerülni azt, hogy Netanyahu valószínűleg azért erőltette ezt a támadást, mert nagyon komoly korrupciós és csalásvádakkal néz szembe. És akkor ne felejtsük el, hogy ott van Trump esetében az Epstein aktáknak a nyilvánosságra kerülése. Tehát például az orosz sajtóban rendszeresen Epstein koalíciónak hívják ezt a támadó országokat, amiben azért lássuk, hogy van némi valóság, hogyha a hátterét nézzük. Milyen párhuzamokat és milyen különbségeket látsz a tavaly júniusi 12 napos háborúval? Ugye ott is zajlottak a tárgyalások az amerikaiak és az irániak között, ott is Izrael volt a kezdeményező fél, és tulajdonképpen készhelyzet elé állította az Egyesült Államokat, és ott is az Egyesült Államok kisegítette Izraelt, és közös erővel mértek csapást Iránra. Ott is a légitámadáson volt a hangsúly, csak utána megünnepelték magukat, hogy sikerült megsemmisíteni az iráni atomképességeket, majd most szűk egy év elteltével újra erre hivatkozva támadtak. Szóval mik a párhuzamok és mik a különbségek? Nagyon érdekes ez a folyamat, mert ha kiderül, és valamilyen olyan bizonyíték jelenik meg, ami arra utal, hogy az Egyesült Államok szándékosan, rossziszeműen tárgyalt,
És igazából ez most már nem is annyira bizonyíték kérdése, mint vélekedés vagy hiedelem kérdése. Tehát a világnak azon része, amelyik szemben áll az Egyesült Államokkal, ezek után nem fog vele tárgyalni. Kétszer megtette azt, hogy tárgyalások alatt indított támadás, vagy csatlakozott a tárgyalások alatt indított támadáshoz, egész egyszerűen a hitelessége szűnik meg az Egyesült Államoknak is. Én többször beszéltem arról, hogy egy nagyhatalom nehezen tudja eljátszani a hitelességét, de ha sikerül, akkor nagyon komoly bajba kerül. És most ez a lépés, ez bizony arra utal, hogy az irániakat szándékosan félrevezették azzal kapcsolatban, hogy mennyire komolyak a szándékaik. Na most, hogyha ez így összeáll, és ugye nem véletlenül mondta az több iráni vezető is, hogy most már nem tárgyalnak, tehát vagy gyakorlatilag tényleg megmutatják őket, vagy addig folytatják a háborút, amíg nem kapnak olyan garanciákat, amelyek arra vonatkoznak, hogy nem lesz több ilyen támadás. Tegyük föl, hogy itt a hírek szerint olyan követelések szerepelnek, mint az amerikai bázisok drasztikus csökkentése, vagy akár teljes felszámolása a Perzsa-öbölben, valamilyen nyilatkozat Izrael részéről, amelyet magának kötelezőnek ismer el, ezek olyan lépések, amelyeket a koalíció államai egyértelműen vereségként tudnak csak otthon eladni. Tehát innentől kezdve ez egy zérószegű játszma, és hogy onnantól kezdve viszont minden kártya, minden lap az asztalon van, innentől kezdve bármi elképzelhető a konfliktusban. Hát annyira így van, hogy olvastam egy rendkívül éles elmélyű tanulmányt, egy elemzést erről, Gyarmati István volt nagykövetünk részéről, tollából, aki azt állítja, hogy az Egyesült Államok rendkívül veszélyes precedenst teremtett, ugyanis tudatosan a tárgyalásokat a fehér asztalnál nem a konfliktus feloldására és megoldására használta, hanem elterelésre, elfedésre és tulajdonképpen a megtévesztésre és a katonai akció előkészítésére. Tehát eleve olyan feltételek elé állították az irániakat, amiről tudták, hogy nem fogják elfogadni, és gyakorlatilag miközben tárgyaltak, már zajlottak a katonai akció előkészítésének a feltételei. Ez viszont rendkívül veszélyes precedenst fog teremteni a világban, mert innentől kezdve, ahogy te is utaltál rá, a diplomáciai tárgyalásoknak a renoméja az a nulla felé fog közelíteni. Nem tudom, Gyarmati úr milyen forrásokból tájékozódik, lehet, hogy neki jobb bekötései vannak az amerikai biztonsági szervekhez, de azért van egy olyan szempont, amit és most nem személyesen róla, hanem általában a szakértőkről beszélek, ez az Egyesült Államokban is tetten érhető egyébként, hogy olyan mértékű ellenérzés van Trump elnökkel szemben, amely sokszor a racionális döntéseket, a racionális véleményformálást is, hát hogy fogalmazok, megnehezíti rendkívül komoly mértékben. Tehát én úgy gondolom, hogy ebben a szituációban nincs elég információ, amely arra utalna, hogy itt most az egyik amerikai frakció akart tárgyalni, és egy másik amerikai frakció pedig mindenképpen támadni akart. Ne felejtsük el, hogy azért az amerikai külpolitika több esetben mutatta, hogy nem egységes. Tehát mi úgy gondoljuk, az Amerikai Egyesült Államok úgy működik, mint bármelyik európai nemzetállam, ahol van egyfajta egységes nemzeti gondolkodás arra, hogy mik az érdekek, és mit. Egyébként Izraelben is így van, tehát ott a baloldal is ünnepelte az egyébként szélsőjobboldaliak által támogatott Benjamin Netanyahu kormányzat lépését. Tehát, hogy ott Izraelben nemzeti érdek az, hogy Irán ne legyen fenyegetés a számukra. Viszont ebben a helyzetben nagyon sokszor azt látom, hogy sokak számára ez egy hittétel, hogy Trumpot ekézni kell, Trumpot támadni kell, stb. Ettől függetlenül van valóságtartalma ennek az állításnak, ugyanis van egy amerikai újságíró, Kim Ivernessnek hívják, egy hölgy egyébként, aki azt mondta, hogy ha az Egyesült Államok így folytatja, akkor előbb-utóbb Adolf Hitlerhez fogják hasonlítani, hiszen ők is gyakorlatilag tárgyalások színlelésével rendszeresen rohantak le a országokat. Tehát, hogy ennek megvan a reális esélye, de most még nem tartunk itt. Tehát ahhoz, hogy ez az állítás igaznak bizonyuljon, az egyrészt, ahogy említettem, már bizonyítékokra lenne szükség, másrészt pedig valami olyan eredményre, ami utána a világ döntő többsége számára nem elfogadható. Az olajárak emelkedése kinek jelent stratégiai előnyt a globális politikában? Láthatjuk, hogy kilőttek az olajárak, mi magunk is tapasztaljuk a benzinkutakon, minden egyes tankolásnál. Oroszországnak és vagy más energiahatalmaknak is szolgálhatja az érdekét. Figyelembe véve, hogy az öbölből, a Perzsa-öböl térségéből érkezik a világ cseppfolytott földgáz, illetve kőolaj termésnek kb. 20%-a, ez nyilvánvalóan az ő érdekeiket nem szolgálja. Az olajmonarchiáknak ez inkább hátrány. Ugye két olyan szállító van, akiről ritkán szoktak beszélni, egyik az Egyesült Államok egyébként, akinek ez szolgálja az érdekét, a másik pedig Oroszország egyértelműen. Na most Donald Trumpnak azért sokkal nehezebb a helyzet ebből a szempontból, mert novemberben félidős választások lesznek.
és az amerikai életnek meghatározó eleme a benzinár. Tehát ebben az óriási országban mindent egyébként túlnyomó részt közúton szállítanak, vagy vasúti szállítás is, de nem olyan jelentős, és az emberek is gyakorlatilag mindennapi életben használniuk kell az autókat, az egész ország arra van felépítve, hogy autóval menjél valahova. Innentől kezdve az, hogy mennyibe kerül a benzin, az egyáltalán, vagy a dízel, az egyáltalán nem mellékes. Ugye a dízelolaj ára gallononként majdnem 5 liter, volt $3, ez most fölment $3,5-5, ugye helyenként függően. Ha ez sokáig így marad, az föl fogja vinni az inflációt, és onnantól kezdve Donald Trumpnak nagyon nehéz dolga lesz a félidős választásokon. Tehát egyáltalán nem elképzelhetetlen az, hogy ez a lépés egy olyan nem szándékolt következménnyel járt, amelyben például Oroszország egy igen erős pozíciónyereséget vagy könyvelhet el, illetve Trump akár saját magát is lábon lőhet ezzel a lépéssel, hogy ezért tegyük föl megint a kérdést, hogy kinek állt érdekében ez a támadás. Hát itt egy nagyon gyors üzenetváltás is történt ez ügyben, ugyanis az irániak azonnal megfenyegették a világot, nem csak az amerikaiakat a hormuzi szoros lezárásával, sőt erre kísérleteket is tettek, amire sőt, hát azt mondták, hogy egyetlen csepp olaj sem fog keresztül haladni a hormuzi szoroson, amire Trump azonnal válaszolt, és azt mondta, hogy 20-szoros csapást fogunk rátok mérni, hogyha ezt megpróbáljátok. Mennyire fontos geopolitikai fegyverek a hormuzi szoros és általában a regionális energiafolyosók a geopolitikai nyomásgyakorlásban? Kezdjük azzal, hogy március 11-én szerdán veszük fel az adást, nagyon fontos rögzíteni, mert mire kimegy, addigra lehet, hogy megváltozott megint a világ. Ugye pénteken vettünk fel egy adást egy YouTube csatornára, és abba úgy búcsúztunk el, hogy ki tudja, miről fogunk beszélni hétfőn, és közben megindult a háború. Tehát, hogy itt az is előfordult, hogy mire a felvétel adásba kerül, addigra már véget is ért a háború. Igen. De tehát most 11-én zárva van a hormuzi szoros. Tehát nem csak névleg van lezárva, hanem részben a hajózási vállalatok és biztosító vállalatok óvatosságának köszönhetően, részben pedig a tényleges támadásnak köszönhetően a hormuzi szoroson jelenleg most nem nagyon hajózik át hajó, kivéve azokat, akik az iráni partvonal mellett egyértelműen iráni szövetségesként vagy iráni hajóként működnek. Tehát innentől kezdve viszont ez a rendkívül fontos terület, ez most iráni ellenőrzés alatt áll. Ugye ezt úgy szokták fogalmazni biztonságpolitikában, hogy choke point, folytópont. Több ilyen van egyébként, a Malakai szoros, a Szuezi csatorna, tehát több ilyen terület van a világon, de az egyik legfontosabb, vagy a 8 legfontosabb között ott van a hormuzi szoros is. Tehát ez most le van zárva. Ugye a iráni hadiflotta az megsemmisült, gyakorlatilag a nagyhajókat megsemmisítették, de alapvetően nem a hivatalos iráni hadiflotta az, amelyik ezeket a támadásokat kivitelezi, hanem az iráni forradalmi gárdának a haditengerészeti része, amely rendelkezik drónokkal, rakétákkal, gyorsnaszádokkal, illetve a tengeri aknákkal. Mennyire reális szerinted az, hogy Irán képes lenne egy elhúzódó háborút vívni Izrael és az Egyesült Államokkal? Sok mindentől függ. Ugye nagyon erős az aszimmetria a két részvevő fél között. És az a tanulsága a modern háborúknak, hogy a nagyhatalmak szintjére egyetlen egy ország sem tudja nagyhatalmi segítség nélkül fölfejleszteni a hadseregét. Itt elsősorban a hírszerzési, felderítési információkra gondolok, amik nélkül precíziós támadások kivitelezése lehetetlen. Tehát innentől kezdve az iráni vezetés is 2003 óta, Saddam Hussein veresége óta arra készül, hogyha ez a háború bekövetkezik, akkor irreguláris, vagy inkább úgy mondom, hogy aszimmetrikus módon fogja megvívni. Tehát meg sem próbálták például a légierejüket úgy használni, hogy az ténylegesen szembeszálljon a támadókkal, mert tudták, hogy esélyük sincs. Tehát egy csomó olyan mondjuk így lépést tettek, nagyon sok olyan lépést tettek, például vannak felvételek hosszú, de keskeny alagútról, amiben körülbelül 30 vagy 40 gyorsnaszád van elbújtatva. Tehát ezeket, hogyha a vízre bocsátják, akkor ez egy olyan környezetből indulnak ezek a hajók, amiket a levegőben nem, hogy megsemmisíteni nem lehet, hanem látni sem lehetett. Tehát nagyon sok olyan lépést tett az iráni vezetés az elmúlt több mint 20 évben, amelyel pontosan ezt a fajta aszimmetrikus csapásmérő képességét fejlesztette ki, hogy nekik igazából elég az, hogyha naponta 2-3-5 rakétát indítanak akár az öbölmenti államokra, akár Izraelre, és azt mondják, hogy csatában vannak, vagy játékban vannak. Tehát úgy gondolom, hogy lehetetlen erről számokat mondani, hogy az izraeli-amerikai csapások milyen arányban semmisítik meg a képességeiket, de a jelek arra utalnak, hogy az irániak arra készültek, hogy hosszú hetekig, hónapokig mondjuk így pariban vagy játékban maradjanak.
Egy hagyományos amerikai doktrina, hogy az Amerikai Egyesült Államok egyszerre 2 globális konfliktusra tud maximum fókuszálni. Na most egy harmadik is lebeg azért a fejük fölött, nincsenek azért könnyű helyzetben. Szerinted valóban képesek 2 nagy konfliktusban egyszerre stratégiai fölényt fenntartani? Most elsősorban nyilván Ukrajnára és Iránra gondolok. Az amerikai nemzetvédelmi stratégia a 2000-es évek elején, amikor először foglalkoztam ezzel a témával, akkor az 2,5 háborút írt elő. Tehát azt írta elő, hogy az Egyesült Államoknak egyszerre képesnek kell lennie 2,5 háborút megvívni, ami azt jelenti, hogy 2 nagy konfliktust, 2 hagyományos magas intenzitású konfliktust, és valahol még egyfajta ilyen, mondjuk így egy ilyen felkelésellenes műveletet, vagy narkoterrorista ellenes műveletet, vagy hasonlót. Na most azt látjuk, hogy az ukrán háborúnak a folytatásával is problémái vannak az amerikai hadiiparnak. Tehát az a koncepció, amiben nagy precizitású, nagy értékű fegyvereket gyártanak kis szériában, lényegében kézműves módszerekkel, az ebben a környezetben már nem fenntartható. Tehát itt most úgy néz ki, hogy a hírek arról szólnak, hogy meghaladja az 1000 Patriotot, amit kilőttek az öbölben, ami azt jelenti, hogy ez kb. 1 éves termelés volt, és a stratégiai tartalékok már a hírek szerint igencsak fogyatkoznak. Tehát ha ez a küzdelem elhúzódik még 1,5-2 hónapig, akkor előfordult az a helyzet, hogy az Egyesült Államok egyszer csak nem tud fegyvereket adni a szövetségeseinek, és az öbölbeli államok már most tiltakoznak, hogy Izrael sokkal jobban védi az USA, mint őket. Tehát ez a környezet azt mutatja, hogy az amerikai hadikapacitások, egész pontosan a hadiiparnak a kapacitásai nem elegendőek ahhoz, hogy egy ilyenfajta helyzetet kezeljenek. Ugye most is már arról van szó, hogy Dél-Koreából vonják ki a THAAD nevű nagyhatótávolságú légvédelmi rakétarendszereket, sőt álltak Patriot rüdekeket is. Na most, hogy a Kína esetleg beavatkozik Tajvannál, akkor már honnan viszik oda az a fegyvereket, hogy ki fog egyáltalán tudni rakétát kilőni? Nyilván Kína most nincs abban a helyzetben, mert éppen most váltották le a tábornoki kar jelentős részét, de akkor is kellene készülni erre az amerikaiaknak, és számomra is meglepő, hogy a Csendes-óceánról és a dél-kínai tengerről vezényelték át, és Dél-Korea partjaitól a Hormuzi szorosba, illetve az öbölbe az repülőgép hordozó anyahajókat. Ez egy másik történet, nem nagyon esik szó. Tehát papíron az Egyesült Államok 11 darab repülőgéphorzó csapásmérő kötelékkel rendelkezik, ez a hivatalos nevük. De ezek az eszközök is úgy működnek, mint bármelyik másik technikai eszköz, időnként karban kell tartani őket. Tehát az 1/3 körülbelül rendszeresen és tartósan karbantartás alatt áll. Tehát 11-nek az 1/3, most legyünk nagylelkűek, legyen csak 3, ne 4, az azt jelenti, hogy maradt 8 darab hordozója az Egyesült Államoknak, amit be tud vetni. A 8-ból már 3 a közel-keleten állomásozik, ugye ebből, ahogy te is említed, az egyiket a dél-kínai tengerről vonták el. Ez azt jelenti, hogy ha valami történik, akkor már csak 5 darab hordozója marad az USA-nak, úgy, hogy közben a világ többi részén is fönn kéne tartani a rendet, és a saját vizeiket is meg kéne védeni. Tehát egy nagyon feszített helyzet, amiben, hogyha Xi Jinping elnök úgy dönt, akkor a katonai cserék ellenére is most az ideális helyzet, hogy rendezze a nézeteltérését Tajvannal. És az aztán tényleg komoly mondjuk globális változásokat hozna. Ez így van, és ennek ellenére az Egyesült Államok még le sem zárta az iráni háborút, de Trump és egyes szenátorok már Kubával foglalkoznak, mint következő célponttal. Miért lehet fontos a Trump adminisztráció számára Kuba? Nagyon, engem az azért kérdés érdekel, és nem láttam még se válasz, se spekulációt ezzel kapcsolatban, hogy hova siet Trump. Tehát, hogy ezek az országok, Kuba már 59 óta, Irán 79 óta állnak, vagy dacolnak, hogy Venezuela 2012 óta dacolnak az amerikai befolyással, hogy mi ez az őrületes tempó, hogy mit tud Trump, amit mi nem tudunk. Biztos, hogy tud valamit egyébként. Tehát ez lehet egyébként az amerikai gazdaság helyzete, lehet a BRICS-nek a tervei arra, hogy lecserélik a dollárt, ez lehet egyébként az ő egészségügyi állapota, nagyon sok minden olyan forgató. Meg a novemberi félidős választásokról se feledkezzünk meg. Ez is lehet egyébként, de gondolj bele abba, hogy azért ezek a hírek nem hoznak annyi pozitívumot. Tehát el lehet adni a Make America Great Again a maga a szavazók számára azt, hogy az Egyesült Államok micsoda iszonyatos sikereket ért el, de azért Venezuelával kapcsolatban is azért elvitték az elnököt, bíróság elé fogják állítani, az a venezuelai olaj amerikai finomítókba érkezik, de ezek hírek, de ezek nem kézzelfogható még egyik se. Tehát ebben a környezetben szerintem előbb-utóbb az a kérdés, hogy mi az a motiváció, mi az a késztetés, ami Trump elnököt ilyen tempóra ösztönzi. Ugye Kuba katonailag nem egy kihívás. Tehát a venezuelai elnököt védő kubai katonák azt hitték, hogy egy ilyen tisztességes küzdelmet fognak vívni az amerikaiakkal a hírek szerint, és hát meg voltak lepődve, amikor szónikus fegyvereket vetettek be ellenük, este támadtak, stb. Tehát, hogy
A kubai katonai képességeket én nem becsülném túl. És az a gazdasági nyomás, ami alatt most vannak, az a hírek szerint már elindított egy tárgyalássorozatot, amelyben már a Castro dinasztiáról, a jelenlegi vezetésről és az egyéb, és ezzel cserébe valamilyen szankciók feloldásáról van szó. Tehát ebben a helyzetben Kuba igazából csak abból a szempontból fontos, hogy miért most és miért ilyen sebességgel. Így van. Sokan talán nem számítottak rá, hogy Irán kiterjesztett ellencsapásokat fog végezni, és számos öbölmenti ország is kapott a rakétákból, Egyesült Arab Emírségek és így tovább, ahol egyébként az amerikai bázisokat természetesen ugye ezt támadták, erre számítottak is, de hát azért több amerikai katona is meghalt, és ezt azért nehéz eladni otthon. Egy háborúban mindig vannak katonai áldozatok, sajnos civil áldozatok is vannak bőven, úgyhogy inkább az a kérdés, hogy hol tévedtek az amerikai tervezők. Ugye a New York Times írt nemrégiben egy cikket, arra egy amerikai demokrata szenátor is beszélt arról, hogy volt egy megbeszélésen, ahol 2 órán keresztül tárgyaltak arról, vagy ismertette az amerikai kormányzat, hogy mi a terve Iránnal, de több kérdésre nem kapott választ. Tehát, hogy miből gondolta a politikai döntéshozatal, vagy a politikai döntéshozók azt, hogy Irán most nem fog teljes erővel fellépni, különösen a második háború után. De gyakorlatilag azt kell látni, hogy a fegyveres erők jelezték, hogy ők nem értnek egyet a támadás tényével. Gyakorlatilag ő most a reggel tett ki egy olyan Twitter bejegyzést, vagy X bejegyzést, aminek leírja, hogy egy 2 órás megbeszélésen volt, és miattam bizalmas minden információ elhangzott, azt tudja elmondani, miről nem beszéltek. Hogy nem cél a rendszerváltás Iránban, nem cél a nukleáris programnak a megsemmisítése, és nem cél az, hogy a Hormuzi szorost újra nyissák. És hogy ez egy teljesen megdöbbent, hogy akkor mi a cél. Tehát, hogy ebben a környezetben azt érdemes figyelni, azt érdemes nézni, hogy Irán most tényleg bemondta az all-int, és minden olyan célpontot támad, amely célpont gyakorlatilag az amerikai, illetve izraeli erőköz köthető. Itt voltak izraeli érdekeltségek és üzleti érdekeltségek is a célpontok között, és mindig kihangsúlyozó, hogy civil célpontokat nem támad, csak amerikai, illetve izraeli mondjuk érdekeltségeket, legyenek katonaiak vagy civilek. Térjünk át más konfliktuszónákra, más háborúkra. A világpolitikai erőviszonyok szempontjából az egyik legfontosabb kérdés az, hogy ez a jelenlegi közel-keleti háború hogyan hat a már zajló orosz-ukrán háborúra. Tehát nyilván az Irán elleni háború már most látszik, hogy képes volt elvonni Ukrajnától a nyugati országok figyelmét és erőforrásait, vagy legalábbis az erőforrásaik egy részét. Nem csak az amerikait, hanem az európaiakat is. Ezzel szemben hogyan próbál fellépni az ukrán vezetés, hogyan próbálja visszaszívni, visszatartani a figyelemenergiát, az erőforrásokat Ukrajna számára? Azért rendkívül nehéz feladat, mert ugye ami a Hormuzi szorosban történik, az egész világot érinti. Tehát Indiában, Pakisztánban, kisebb mértékben Kínában okozott fennakadásokat a Hormuzi szorosnak a blokádja. Tehát innentől kezdve egy nagyon nehéz feladat áll Zelenszkij elnök előtt, és igazából ez az egész konfliktus egyértelművé tette, hogy amit korábban is lehetett sejteni, az amerikai hadipari kapacitásnak is van vége. Tehát a hírek szerint most a Németország 35 darab Patriot rakétát készül átadni Ukrajnának. Ez egy napi felhasználás. Tehát ebben a környezetben egyre többször és egyre több helyen merül fel az a kérdés, hogy meddig és hogyan lehet az orosz-ukrán háborút folytatni nyugati vagy ukrán oldalról. Mikor van az a pillanat, amikor nem marad már tárgyalási pozíciójuk, hanem kénytelenek egy feltétlenül kapitulációba belemenni. Tehát ez a háború, ez gyakorlatilag szinte mindent elvett Ukrajnától, amit eddig élvezett. Elvitte a nyugati támogatást, elvitte a figyelmet, elvitte a katonai utánpótlást, és bizonyos szempontból elvitte a rokonszenvet is, hiszen sokkal inkább most már az emberek elkezdtek magukért aggódni, mert hogyha ez a régió lángba borul, még jobban, mint most, az ennek egy olyan súlyos globális gazdasági válság lehet a hatása, amelyet a 29-33-ashoz hasonlítanak már most sokan. Talán érzékelteti az elképesztő anyagi források lekötését egy számadat, ami engem is megdöbbentett. Az Amerikai Egyesült Államok az Irán elleni csapások első 2 napjában 5,6 milliárd dollárt, tehát még egyszer mondom, 5 milliárd 600 millió dollárt égetett el.
plusz az izraeliek, amelyek egy részét szinte az USA fizeti, és ne felejtsük, hogy ekközben nagyon komoly károkat szenvedtek, hiszen egy $1,5 milliárd radarrendszer is megsemmisült, bizonyítottan a többiről csak feltételezések vannak, hogy eltalálták, stb. Tehát ezeknek a háborúknak óriási a költsége. És én azért gondoltam már az orosz-ukrán háború elején azt, hogy ezeket az elképzelhetetlen pénzügyi, emberi és gazdasági tragédiákat és költségeket látva meggondolják, hogy egy ilyen háborúba belekezdjenek. Tehát az egy relatív jó dolog lenne, ha lehetne olyan háborúkat vívni, relatív, mint a 18. században az úgynevezett kamara háborúkat, amik tartanak 2-3 hétig, egy hónapig, és utána akkor kiegyeznek egy kvázi döntetlenbe, vagy valami változik. De erről szó sincs. Tehát az a fajta ideológiai töltet ezeknek a háborúknak, amelyeket mögé tesznek, amelynek nem lenne szükség. Azok lényegében zéróösszegű játszmává változtatják az összeset, és az iráni vezetés sem hagyhatja magát, de ezek után már sem Izrael, sem az USA nem hagyhatja magát, különben vagy vereséget fog szenvedni, és a súlyos veszteségét egyszerűen el kell fogadnia. Ukrajna hogyan tudja ellensúlyozni azt a veszélyt, amit az előbb fölvázoltál? Milyen eszközei vannak? Gondolok arra például, hogy ugye egyre több helyről hívják meg az ukrán szakembereket a drónok elleni védekezésre, és úgy látom, hogy ma már ez az elnöki kommunikációnak is része. Zelenszky elnök is erről beszél. Az egy jelentős diplomáciai, sőt haditechnikai siker, csak a kérdés az, hogy Ukrajnának nincs elég problémája az orosz drónokkal? Tehát, hogy biztos, hogy van fölösleges szakember, akit el tud küldeni a Közel-Keletre? Tehát megint, hogyha ezt a kérdést így nézzük, és Zelenszky elnök sokat beszélt arról, hogy ukrán szakértőket küldenek a Közel-Keletre, akkor ezzel azt igazolja egyébként, azt az orosz állítást igazolja, hogy nem Ukrajna vív háborút Oroszország, hanem a nyugat vív Oroszországgal háborút Ukrajnán keresztül, amiben Ukrajna gyakorlatilag egyfajta kisebb partner, aki azt csinálja, amit mondanak neki. Tehát nyilván Ukrajnának nagyon fontos, hogy az egyébként jól képzett katonái máshol is tapasztalatokat szerezzenek, illetve elismertségre tegyenek szert, de elég rossz helyzetben van ahhoz az ukrán állam, az ukrán energetikai rendszer, hogy egyetlen egy ember se tudjon nélkülözni. Tehát, hogy ez egy nagyon összetett probléma, és megint csak azt látjuk, hogy egy lépés az több olyan dominót borít föl, ami egyébként lehet, hogy nem borult volna föl. Oroszország hogyan tud katonailag és politikailag profitálni abból, hogy a nyugati országok figyelme megoszlik, és most már látható az is, hogy ez túlzás azt állítani, hogy a nyugati szövetségi rendszer repedezne, ez nem igaz, de azért az látszik, hogy például elég komoly súrlódások tudnak kialakulni, mondjuk az Egyesült Államok is egyik legfőbb európai szövetségese Nagy-Britannia között. De kezdjük azzal, hogy maga a tény, hogy a figyelmet elviszi az öbölbeli háború Ukrajnáról, ez már egy súlyos csapás Ukrajna számára. Tehát onnantól kezdve, hogy nem szerepel, hát nem is naponta, de 2 naponta a hírekben, onnantól kezdve ez azt is jelenti, hogy az emberek szimpátiája, a támogatások és az egyéb sokszor tettekben is megnyilvánuló tettekben megnyilvánuló szándékok, azok nem Ukrajna irányulnak, hanem teljesen máshova. Tehát ez az első is. Pénzügyi támogatás, fegyveres támogatás, támogatás, politikai támogatás, és így tovább. Pontosan, ez az egyik része. A másik része pedig az, hogy ez a háború, ez azt a helyzetet hozza magával, hogy például India kénytelen volt kilépni abból az Egyesült Államok által erőltetett helyzetből, amelyben nem vásárolt, legalábbis hivatalosan államilag orosz kőolajat. Na most innentől kezdve viszont az orosz vezetés a magas kőolajáraknak és a plusz forgalomnak köszönhetően több bevételre fog szert tenni, és azok a gazdasági problémák, amik már megjelentek az orosz gazdaságban, azokat ezek a lépések, amelyek a hírek szerint azért nem átmenetiek, ezek könnyen nem csak hogy kiegyenlíthetik, hanem egy pozitívba is fordíthatják ezeket a folyamatokat, tehát javulni fog a gazdasági helyzet Oroszországban. Tehát megint arról érdemes beszélni, hogy volt egy rövidlátó döntés amerikai szempontból, amelyik pontosan az ellenfeleiket erősített. Tehát lehet, hogy Iránnal le fognak tudni számolni, bár ezzel kapcsolatban is vannak nagyon komoly kérdések, de ha nem, akkor is, és még ha akkor is, ha igen, akkor is megerősítették Oroszországot, amely például most már Kínával is kedvezőbb helyzetben léphet fel, eddig a kínaiak nagyon komoly árengedményeket követeltek az orosz olajból, most, hogy nem nagyon van más forrásuk, most az oroszok léphetnek föl kedvezőbben, és a többi, és a többi, és a többi. Tehát ez egy nagyon összetett folyamat, és ezért nem értem azokat a döntéseket, amelyeket szemlátomást, átgondolatlanul a szélesebb következmények figyelembevétele nélkül hoztak meg. Oké, ez a financiális és gazdasági oldala, ami egyértelműen Oroszország érdekeit szolgálja, azáltal is, hogy radikálisan emelkednek a nyersolajárak a világon. Ez is Oroszországnak kedvez. De nézzük meg a
politikai haszonszerzési lehetőségeket. Ugye az egész világ tudja, és manapság már a diplomácia is kezd arról beszélni, hogy Iránt azért Oroszország és Kína is támogatja. Ez már látható, és ez már tavaly is bebizonyosodott, hogy katonai segítséget közvetlenül nem fog kapni ezektől a szövetségesektől, de másfajta segítséget kaphat-e, másfajta támogatást kap-e Irán Oroszországtól és Kínától? Ezzel kapcsolatban egymásnak ellentmondó információk vannak, de azt szinte biztosra tekinthetjük, hogy biztosra vehetjük egyébként, hogy mind a két országtól felderítési adatokat kap, ugye, hogy az Egyesült Államok támogatja Ukrajnát ebben az esetben. Tehát több olyan amerikai bázist ért olyan precizitású támadás, amely szinte biztos, hogy hírszerzési, felderítési információk átadásából származik. Ugye ez jelentheti azt is egyébként, hogy előre jelzik, hogy mikor indulnak az amerikai-izraeli támadások, stb. Tehát ez egy rendkívül összetett folyamat. Ugye vannak arról szóló hírek, hogy Kína rakétaalkatrészekkel és egyéb anyagi eszközökkel is támogatja Iránt, de miután a két országnak nincs közvetlen határa, ennek valahol át kell mennie. És ugye ebből a szempontból érdekes majd a adás második részében előkerülő afganisztáni-pakisztáni háború, mert ugye valamelyik országon keresztül, jellemzően Pakisztánon keresztül éppen szoktak érkezni ezek a szállítmányok, hiszen Pakisztán maga is nagyon komoly kínai partner. Az, hogy Irán ilyen széles körben támadja az amerikai szövetségeseket, vagy legalábbis az általa feltételezhetően amerikai szövetséges országokat, Izraelen kívül Szaúd-Arábiát, Katárt, Egyesült Arab Emírségeket, és így tovább. Az milyen helyzetbe hozza ezeket az országokat? Ők fognak-e tettlegesen fellépni Iránnal szemben, hiszen az arab országoknak már tavaly is a 12 napos háború idején, illetve a mostani Irán elleni háború megelőzően, amire te is utaltál, illetve kitörésekor, hát enyhén szólva nem élvezték az amerikaiak és az izraeliek az öbölmenti arab országok támogatását. Most ez megváltozni látszik, megfordulni látszik azáltal, hogy Irán őket támadja. És azért megint csak a sajtóköde, van egy ilyen fogalom, hogy a háború köde, fog of war. Most már azt kell, hogy mondjam, van egy olyan, hogy a sajtóköde, mert ugye a sajtóban egymásnak ellentmondó hírek jelennek meg. A nyugati média azt állítja, hogy Irán válogatás nélkül tüzel mindenre, az irániak azt állítják, hogy ők csak amerikai és izraeli érdekeltségeket támadnak, civilt vagy katonait. Úgy gondolom, hogy az öbölmenti államok passzivitása annak köszönhető, hogy ők is az iráni álláspontot fogadják el. Tehát azok a támadások, amelyek a területeken következnek be, azok amerikai és izraeli érdekeltségek ellen irányulnak. Tegyük hozzá az zárójelben, hogy az egyik ország sem rendelkezik sem Izraelével, sem Amerikáival, sem még Iránéval összevethető katonai képességekkel sem. Tehát ebben a helyzetben gyakorlatilag amit tudnak tenni, anélkül, hogy az egész muszlim világ haragját magukra vonnák, hiszen ebben a szempontból az amerikai-izraeli lépés tényleg precedens nélküli, az, hogy passzívan tűrik azokat, amik történnek. Ugye a kérdés az, hogy például Bahreinben, ahol a lakosság többsége síta, már kirobbant egy lázadás. Tehát ebben a helyzetben a regionális politikai viszonyok is megfordulhatnak, akár sokáig tart ez a háború, akár pedig valamilyen szintű aktív lépésre szállják el magukat az adott országok. Miközben a nagyhatalmak figyelme Ukrajnára és a közel-keletre irányul, a világ más régióiban is erősödnek a feszültségek, ilyen például a pakisztáni-afganisztáni határtérsége, amire az előbb már utaltál. Ez a konfliktus mennyiben része a nagyobb geopolitikai játszmáknak, főleg Kínára, az Egyesült Államokra és az orosz szempontokra gondolok? Van egy nagyon érdekes problémája a biztonságpolitikai elemzéseknek, hogy miután relatív kevés információból kell komoly képeket összetenni, az ember hajlamos arra, hogy egymás után vagy egymáshoz közel bekövetkező eseményeket logikailag is összekössön. Ja, ne felejtsük el, hogy maga a tálib mozgalom az Pakisztánból terjedt el Afganisztánba. Tehát beszéltünk pakisztáni tálibokról, meg beszéltünk afganisztáni tálibokról. Ugye. A problémát tovább bonyolítja, hogy hivatalosan Afganisztán és Pakisztán között nincs határ. Tehát van egy Durand vonalnak nevezett vonal végül is, amit egyébként még egy brit gyarmatügyi diplomata húzott meg a 19. század végén emlékeim szerint, amely gyakorlatilag ilyen nagyjából osztja szét ezt a rendkívül bonyolult, nagyon magas hegységek és völgyek által tagolt területet. Tehát nincs hivatalos afganisztáni-pakisztáni határ. Tehát ami ott történik, azt szerintem sokkal több szempontból inkább a régió belső problémáihoz köthető, mint egy tényleges nagypolitikai játszmához. Tegyük hozzá egyébként, hogy a Pakisztánban ezeket a területeket törzsileg irányított autonóm övezetnek hívják. Tehát a pakisztáni kormánynak a fennhatósága meglehetősen
hát hogy fogalmazzak, nem teljes ebben a régióban, és nem is lehet teljes, mert ezek a törzsek nagyon harcosan védik a függetlenségüket. Úgyhogy ebben a helyzetben én úgy gondolom, hogy valamilyen regionális, akár helyi probléma, vízmegosztás, vagy valami hasonló vezetett a támadáshoz, mert azt nem látom, hogy mi lenne az érdeke például az eléggé önjáró afgán táliboknak abban, hogy provokálják Pakisztánt. Hát ennél azért komolyabb indokok is szerepelnek. Hát azt tudjuk, hogy az amerikai megszállás idején 20 évig az afgán tálibok, azok Pakisztánban vészelték át ugye ezt az időszakot, amikor nekik el kellett menekülniük, és a tálib vezetés nagy része pakisztáni barlangokban rejtőzködött. Az újabb tálib hatalom átvétel után egy darabig Pakisztán támogatását nyilván élvezte a tálib kormány. Igen ám, de ez hamar szertefoszlott, ez az öröm és szimpátia, amikor is Pakisztán azzal kezdte el vádolni, vagy azzal kezdett el szembesülni, hogy az afgán tálib kormány az terrorista szervezeteket támogat és finanszíroz, sokszor pakisztáni célpontok ellen. És miután erre már bizonyítékaik is voltak, Pakisztán atomhatalom, azért azt ne felejtsük el. Elkezdtek elég keményen fölépni, először diplomáciailag, majd amikor ez nem sikerül, vagy nem vezetett eredményre, akkor katonailag is. Odáig, hogy most már egy afgán-pakisztáni háborúról beszélhetünk. Ja, a háborúk megnevezése mindig úgy történik, hogy a támadó fél van elől. Tehát akkor Afganisztán támadta meg Pakisztánt? Bocsánat. Nem, ez sem tiszta. Nem tiszta, nem világos, hogy ki támadott először. Igen. Tehát, hogy azt tényleg beszélünk egy afgán-pakisztáni háború, de ki támadta meg a másikat? Hát, hogyha terror cselekményeket annak tekintjük, ugye a hibrid háború részei, akkor az afgán fél volt az agresszor. Megmondom őszintén, hogy ez megint egy olyan kérdés, mint ami a pakisztáni India, vagy indiai-pakisztáni háborúról beszélünk, hogy ott egy Pakisztánhoz köthető terrorszervezet mészárolt le hindukat, és akkor utána erre reagált India. Tehát a katonai támadást India indította meg. Tehát, hogy ezek azért nehezen meghatározható dolgok, mert itt tényleg ilyen szőrszálhasogatásba kell menni. De én úgy gondolom, hogy ez a küzdelem, különösen úgy, hogy Pakisztán tényleg kiemelt kínai partner, ez azért is egy ilyen fűszál kérdése, vagy egy ilyen a szög miatt elveszett a patkó, a patkó miatt elveszett a lovas, ahogy a vers mondja, mert igazából senkinek nem érdeke, hogy ez a konfliktus fokozódjon. Most, hogy például kirobbant a háború az öbölben, Pakisztánban elkezdték egyre adni a benzint, és 2 hetes iskolaszünetet rendeltek el. Tehát sok szempontból nem stabil Pakisztán, ugye ne felejtsük el, hogy nemrégiben nagyon komoly tüntetéssorozat volt Imran Khan, valamikori kriketjátékos volt miniszterelnök letartóztatása miatt, akit úgy megvertek a börtönbe, hogy az egyik szemére fél, hogy elveszti a látását. Nem akarták ápolni, úgyhogy azért indultak a tüntetések, hogy hozzák ki, és egy civil kórházba ápolják, ne ott a helyi rabkórházban. Tehát itt nagyon komoly folyamatok zajlanak, és egyáltalán nem elképzelhető, hogy a pakisztáni hatalmi játszmák egyik szereplőjét általában az ISI nevű pakisztáni titkosszolgálatot szokták kiemelni, az nyúlt bele ebbe a témába úgy, hogy legyen egy külső konfliktus, amivel el lehet terelni a figyelmet, de ez sem biztos, mert gondoljunk be, hogy amikor kirobbant a háború, akkor a pakisztáni síták, akik nem kevesen vannak, azok több helyen amerikai érdekeltségeket támadtak, sőt az amerikai nagykövetséget is megtámadták. Az afganisztáni tálib vezetésnek mi az álláspontja ezzel kapcsolatban, illetve hogyan hat rájuk az Irán elleni háború, hiszen közös határ is van a két ország. Ez is egy nagyon érdekes dolog, mert amikor a tavaly júniusi 12 napos háború után ugye az izraeliek nagyon komolyan precíziós támadásokkal nagyon nagy mennyiségű iráni vezető, tudóst és katonai politikai vezetőt tudtak likvidálni, utána elindult egy ilyen keresés, hogy hogyan voltak ilyen pontos információk, és kiderült, hogy részben afgán menekülteken keresztül, akiket alkalmaztak, részben pedig a kurdokon keresztül, akik segítették az izraelieket. Ugye nagyon komoly purgálás indult be, Irán 3 hónap alatt 1 millió afgán toloncolt át Afganisztánba, elképzelhetjük a módszereket. Úgyhogy ez eleve már nyilván szított feszültséget, ráadásul van egy Hazara nevű csoport, amelyik síita és Irán támogatását élvezi szemben a szunita szélsőséges tálibokkal, és ott is állandó feszültségek és villongások vannak, úgyhogy igazából senkinek nem jó a viszonya senkivel ezen a területen. Az igazi kérdés az az, hogy azok a tálib vezetők, akiknek egyik tagja egyébként elismerte, hogy Pakisztán nem csak éppen az amerikai megszállás alatt, hanem a szovjet megszállás alatt is segítette az afgánokat, hogy az most miért lépett, vagy miért nyújt ez az eszközhöz. Ugye ők Pakisztánt vádolják a támadás megindításával. Úgyhogy
nagyon nehéz ebből most bármit mondani. Nyilván Iránnak nem hiányzik még egy konfliktus a háta közepére sem hiányzik egy újabb fegyveres konfliktus a határai mellett. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a helyzetben meg kell várni, hogy mik lesznek az eredmények. Jelenleg a pakisztáni légierő támadta az afganisztáni légibázisokat, hogy az afgán légierőről nagyon nem beszélhetünk, tehát ennek úgy túl nagy hatása nem volt. Ugye a hírek szerint a felek tüzérségi tűzzel, meg kisebb gyalogsági alakulatokkal támadják egymást. Meglátjuk, hogy mi lesz a végkimenetele. Most még nagyon kevés megbízható hír érkezik a régióból ahhoz, hogy bármit lehessen mondani. Ez a két háború a szomszédos országokban felerősíti azt a hatást, amit te már említettél az előbb, hogy egyrészt Irán 1 milliónyi afgánt nyom át, kényszerít át brutális eszközökkel Afganisztánba. Másrészt ugye a kurd kártyáról is beszélni kell, hiszen kurd menekültek is föltűnhetnek nyugatabbra, és a régió egyik kulcsállama, Törökország már most attól tart, hogy nem csak, hogy ő maga is iráni rakéták célpontjává válhat, mert vált is már, tehát ugye kapott rakétákat Törökország is, meg Ciprus is kapott, ugye a brit, illetve amerikai támaszpontok miatt, hanem ugye számolniuk kell afgán, illetve kurd menekültekkel, amiket ők nagyon nem szeretnének. Egyrészt Törökország már túl van telítve ugye menekültekkel, másrészt pedig az, hogy a kurdok újra aktivizálják magukat, és az iraki és az iráni kurdok esetleg összefoghatnak, és a régi álmokat esetleg megpróbálhatják megvalósítani, a független Kurdisztán kikiáltását, az Törökország rémálmaiban tér csak vissza. A törökök érdekes játékot játszanak, mert a török médiában több helyen jelent már meg olyan térkép, ami Irán felosztását mutatja. Tehát a török közvélemény is a betiltását látta Iránban egyébként, ami érdekes, hogy ha már erről beszélünk, hogy Izraelben is vannak olyan hangok, hogy Irán után viszont Törökországnak kell jönnie. Mert ez a másik ilyen korlátozó tényező az izraeli mozgásszabadságra a régióban. Mármint célpont országként? Igen. Tehát azt mondom, hogy itt most szerintem elszabadult a taliga apró majom, és mindenhol, aki eddig volt bármilyen gondolata, sérelme, elképzelése a világ sorsával kapcsolatban, most nem habozik nyilvánosságra hozni, mert valami megdöbbentő folyamatok zajlanak. Ugye a Törökországgal kapcsolatban az érdekes hír, hogy az iráni vezetés között, hogy sem Törökország irányába kilőtt rakéták, sem a Cipruson becsapított rakétát nem ők indították. Igen, akkor kik? A libanoni Hezbollah? Valószínűleg igen egyébként. Tehát ő letagadható a libanoni Hezbollah. Viszont érdekes, mert ugye volt egy balisztikus rakéta, ami átrepült Törökország felett, nem tudni, hogy milyen célponttal, azt nem vállalták, de a másikat már igen, és azt mondták, hogy Törökország túlságosan is kezd beavatkozni az iráni folyamatokba. Na most nyilván egy NATO tagállamot megfenyegetni nem túlságosan célszerű, viszont a kérdés az, hogy a NATO kiállna-e Törökország mellett, amikor Törökország saját szakállára cselekszik. Tehát az 5. cikke ez nem azt jelenti, hogy én belekötök a szomszéd mafiózóba, és akkor a testvéreim minden körülmények között megvédenek, hanem az azt jelenti, ha valaki megtámad a szövetséget, akkor a szövetség együtt lép föl. Tehát itt egy nagyon-nagyon fontos különbség, hogy ezt nem használhatják föl a tagállamok, nem egy automatikus dolog az 5. cikkeiről. A tagállamok szavaznak, és a tagállamok úgy látják, hogy ez világos, de bocsánat, itt most Törökország a vétlen félnek, vagy a passzív, vagy az elszenvedő félnek tűnik. Hát azért, aki hallotta Erdogánt beszélni, az pontosan tudja, hogy a török vezetés a Oszmán Birodalom helyreállításáról álmodik, és hogyha ebbe olyan területek is tartoznak, amik sose voltak oszmán kézen, annál jobb. Tehát, hogy ebben a helyzetben én azt mondanám... ők igényt tartanak Irán területének egy részére, ha jól értem, amit mondasz. A kurdisztáni területekre igen, illetve hát azokra a területekre, amiket még sikerül esetleg meghódítani. Ugye visszatérve a kurdokra egyébként egy nagyon fontos kérdés, hogy ne felejtsük, hogy a kurdok igazából 4 állam területén élnek, amit vannak máshol is diaszporák, de 4 fő területről beszélünk. Az egyik Törökország, Szíria, Irak és Irán. Na most Törökországban sikerült a PKK-t mondjuk úgy lefejezni, tehát sikerült valamilyen szinten pacifikálni a törökországi kurd mozgalmat. Ugye Szíriában azokat a szíreket, akik gyakorlatilag a YPG vagy YPG nevű kurd szövetségnek a tagjai voltak, azokat az Egyesült Államok kb. Egy hónap ezelőtt egyezőbe odadobta az Al-Julani féle szélsőséges szunnita szervezetnek. Tehát kivonult a támogatásukból. De ők tulajdonképpen most kiegyeztek az új szíriai hatalommal. Hát jobb hiány. És hát jobb hiány, ugye nyilván ebben volt erőszak is, meg volt diplomácia is, de betagozódtak a szíriai hadseregbe, nem YPG-ként, nem egység
közösségként, hanem egyénenként, és ezért cserébe olyan jogokat kaptak, amire soha nem volt példa. Tehát le kellett mondaniuk az önálló Kurdisztán kikiáltásáról a Idlib tartományban, lemondtak az olajkutak ellenőrzéséről, átadták a szíreknek az iszlám állam börtönök felügyeletét, tulajdonképpen letették a fegyvert, és ennek minden szimptomáját, ezért cserébe viszont hivatalos nyelvnek nyilvánították Szíriában a kurdot, a kurd vallási ünnepet hivatalos szíriai ünnepé nyilvánították, a nőknek jogokat adtak, a kurd amnesztiát kaptak a korábbi kurd harcosok, és így tovább. Tehát olyan jogokat sikerült biztosítaniuk, amikkel vették a vitorlájukból a szelet, és azt mondták, hogy jó, akkor lemondunk arról, hogy itt önállóságot kiáltsunk ki, mert tulajdonképpen a céljaink jelentős részét úgymond békés eszközökkel elértük. Várjuk ki a végét ezzel kapcsolatban, de tény az, hogy most az iraki és az iráni kurdoknál egészen más a helyzet. Igen, ugye Irakban gyakorlatilag 94 óta de facto független Kurdisztán. Ugye a piros, fehér, zöld, sárga, sokágú csillaggal jelölt zászló és a zászló is az övé egyébként, tehát ők de facto függetlenek, de jure nem. Na most ők lehet, hogy mozgolódnának nyilván amerikai támogatással az iráni irányokba, de pontosan egyrészt a tavalyi támadások után megnövekedett iráni jelenlét a iráni Kurdisztán régióban, illetve a januári lázongások utáni erőszakos rendcsinálás miatt ott nem nagyon várható, hogy ők megmozdulnának. De meg lehet próbálni Irakból átszivárogni és bajt keverni, de hát azt a helyiek pontosan azért, mert elég komolyan meg lettek regulázva, nem hiszem, hogy támogatnák. Tehát ez egy ilyen nagyon-nagyon vágyvezérelt gondolkodásnak tűnik, hogy azok a szíriai kurdok, akik nagyjából elérték, amit akarnak, miért harcolnak máshol, azok az iraki kurdok, akiknek azért sok ereje nincs ezzel foglalkozni, mert ráadásul egyetemen amerikai zsoldban tennék ezeket, és az iráni kurdok pedig egyetemen nincsenek most abban a helyzetben, hogy nagyon megmozduljanak. Tehát innen azt várni, hogy a török kurdok meg ugye nem fognak ebbe beavatkozni, ha csak nem küldik őket. Innen azt várni, hogy itt valamilyen drasztikus átalakulás lesz, hát szerintem az egy elég naív remény. Miközben lehet cikkeket olvasni arról, hogy igen, amerikai pénzek és fegyverek érkeznek iráni és iraki kurdokhoz pont azért, hogy destabilizálják a helyzetet Iránban. Ez teljes mértékben elképzelhető, hogy a kérdés az, hogy mi lesz az eredménye. Tehát ahogy beszéltünk már róla, a sajtó az, hogy a papírra a legerősebb anyag bármit elbír, tehát a sajtóban bármi megjelenhet, aztán utána majd érdemes figyelni a híreket, hogy mi történt utána. Ugye vannak arról szóló hírek, hogy iraki Kurdisztánból egy szakaszerővel megpróbáltak behatolni Iránba, de a határőrség észrevette őket. Tehát azért mondom, hogy itt tehát el lehet mondani azt, hogy a kurdok föllázadtak, és mondjuk 30-an átmentek a szomszéd tartományba bajt keverni, de utána, hogyha 30 ember visszatér, és mondjuk 15-en vannak egy hét múlva, akkor az már nem biztos, hogy azt jelenti, hogy sikereket értek el. Véleményed szerint az, hogy a legfőbb vezető nagyon hatékony, és nyilvánvaló, hogy hosszú távú titkosszolgálati előkészítés utáni likvidálását követően viszonylag gyorsan a szakértők tanácsa Iránban Khamenei fiát választotta meg legfőbb vezetővé. Ez mennyire tudja stabilizálni Irán politikai helyzetét? De jelentős mértékben, és nagyon érdekes, hogy ez a döntés, ez úgy tűnik, hogy azt a fajta legrosszabb forgatókönyveket vetíti előre, amely szerint Iránban az eddigi teokrácia helyett egy katonai diktatúra következik. Ugyanis Mojtaba Khamenei az a forradalmi gárdának a jelöltje volt. Tehát annak nyugodtan mondhatjuk, hogy militáns rendszerhű erőnek, amely sokkal kevésbé hajlik a kompromisszumokra, mint a vallási vezetőkből álló tanács. Ez egy önellentmondásnak tűnik, hiszen elméletileg a fennhatóságot a vallási vezetők gyakorolják a forradalmi gárda felett, de miután az iráni államnak minden aspektusát átszövi a gárda, ezért innentől kezdve gyakorlatilag ez egy nagyon furcsa szimbiózis, vagy inkább igen szimbiózis, amelyben az erősebb, a katonailag erősebb fél diktál a jelek szerint. Úgyhogy ez mindenképpen a rendszer felkeményedését, és mindenképpen a forradalmi gárda kemény vonalásának a megerősödését jelzi. Mire számítasz most Irán részéről egyébként a háborúban és belpolitikai szempontból? Tehát elfogyják a tüntetéseket, és hosszú távú háborúra be tudnak rendezkedni az amerikaiakkal szemben, vagy ez már most megtörtént. Van egy videófelvétel, ahol egy több százeres tüntetés van Teheránban, megindulnak a légitámadások a város ellen, a szónok felemeli a fejét, ránéz a tömegre, és folytatja a beszédet. Na most gondolj, hogy ez a világ bármelyik városában ez megtörténik. Mit csinálnak az emberek? Mit csinálnak a szónokok? Oké, 3 pont. Somkuti Bálint, youtuber,
és biztonságpolitikai szakértőnek. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma a vendégünk voltál. És köszönöm szépen a meghívást és a lehetőséget. Nézőinknek is köszönjük megtisztelő figyelmüket, gondolják tovább a beszélgetésünket, a komment szekcióban pedig fejtsék ki a véleményüket. A viszontlátásra!